Három pont köré csoportosítottam, ami gondolatom itt a téma kapcsán felmerült. Első, ez a könnyű vagy nehéz címet adtam neki. Azt tapasztaltam én is a diákoknál, meg máshonnan is ezt hallom, hogy egyrészt a jóknak ez egy nagyon bőséges táptalaj, mind versenyfeladatoknál, akár szakköri program keretében is, hogy a tehetségesek itt szárnyalnak és élvezik, és ragyognak, a kevésbé érdeklődők meg félnek tőle. Mert hogy nincsenek olyan biztos fogódzók, hogy megtanulom a másodfokú megoldó képletet, és akkor azt mindenütt ugyanúgy kell alkalmazni, hanem itt van is képlet, nincs is, van amikor működik, van amikor nem, most kell-e osztani kettővel, vagy nem kell osztani, mennyivel kell osztani. Tehát hogy sokak meghallják, hogy kombinatorika, és akkor rögtön megijednek tőle. Bár ellenpéldaként olyat is hallottam már, hogy a kombinatorika nagyon könnyű. Két dologra kell csak figyelni, hogy mindent megszámoljunk, és mindent csak egyszer. Így nézve végül is, mint követendő cél, talán nem is olyan nehéz. Illetve tanári oldalról meg az a kihívás, a kollégáktól is hallottam, meg van, aki ezért nem szereti például tanítani se, hogy van nekem egy megoldás a fejemben, elmondja a gyerek egészen máshogy, és lehet, hogy igaza van. Azt lehet ellenőrizni, ha nem túl nagyok a számok, hogy beütjük gépbe, és ha neki is annyi, meg nekem is annyi, akkor valószínűleg annyi. Tehát például eleve egy ismétléses permutációt, hogyha most ő kombinációkkal ír fel, vagy permutációképlettel, tehát alakilag nagyon más végeredmények tudnak akár ugyanoda vezetni. Második pont, ami eszembe jutott, hogy talán a kombinatorika nem annyira életkorfüggő, nem használ annyira bonyolult reprezentációt, mondjuk egy logaritmus nyilván ötödikben nem lehet megtanítani, de önmagában az, hogy sorbarendezés, hányféle sorrend van, ez simán megérti egy ötödikes. Akár még a gráfoknál is én láttam nyári táborban, hogy már ötödikben tehetséges gyerekeknek kollégák gráfokat tanítottak. Tehát ez kérdés lehet, hogy mikortól tanítsuk, hogy ne csak ott a vége fele, amikor a tanterv meg az órakeret lehetőséget biztosít rá. Kisebbeknél úgy évről évre mindig néhány óra jut rá, meg szakkör. Nyilván az idővel mindig nehéz gazdálkodni, de hogy szerintem a jók elbírják ezt már sokkal hamarabb is, tehát akár ötödikben is, akár a gráfokat is. Ami itt bennem például kérdésként felmerül, hogy akkor most kell-e tudnia, hogy ez a kombináció, ez a permutáció, stb. Vagy elég, hogyha tudja használni. Hiszen mondjuk, ha valaki tálesztételt használ, akkor általában talán levonunk érte, ha nem írja oda, hogy ez a tálesztétel miatt van így és így. De ha ő fel tudja írni, hogy 90 alatt az 5, akkor nyilván nem feltétlen várjuk el tőle, hogy odaírja, hogy ez most egy kombináció. Hát, hogy fogalmilag itt mi a cél, hogy a fogalmakat értse precízen, vagy tudja őket használni. Illetve hát az érettségi követelmények is ugye elég szűkszavúak például a gráfoknál. Elvileg az egyetem nyilván a középiskolát folytatná, mivel egyetemi oktatók is vannak közöttünk. Gondoltam, hogy arról is beszéljünk, hogy egyrészt az érettségihez képest mi az, ahol mondjuk a véges matematika első éves előadáson, mi az, amit érettségin is megkövetelnek, mi az, amit ott esetleg nem, és itt újra kell alapozni. Még a korosztályfüggetlenség, ez saját tapasztalatom, hogy most hetedikesekkel Varga Tamás készülésként lényegében ugyanazt a kombinatorika feladatsort megcsináltam, mint az első éves matematikus véges matematika gyakorlaton. Nyilván az első gyakorlaton, tehát a másodikon már azért tovább léptünk. Tehát, hogy valahogy úgy újra kezdődik. Nyilván egyetemen is az első előadásnak az első negyed órájánál több időt azért ez nem visz el, de hogy ott is vissza-vissza kell térni, hogy akkor hogy is volt a kombináció. Az ismétléses kombináció az aztán az első olyan, amit a középiskola nem követel meg, még emelt szinten sem, mint képletet. Képlet se kell, emelt szinten se kell most a mostani követelményrendszerbe. Nyilván lehet olyan probléma, ahol előnyt jelent, hogyha valaki ezt ismeri. És a harmadik téma, amire gondoltam, hogy a gráfokról is beszéljünk, én nagyon úgy érzem, hogy középiskolában fogalomrendszert kapnak a gyerekek a gráfokhoz, és valahogy tovább lépés nem. Tehát, hogy mire jó ez az egész. Középszinten megtanulják, hogy a fogszám összeg páros. Ez úgy egy probléma kategóriára valóban helytálló, hogy akkor kinek hány ismerőse lehet és hasonló feladatok.
De emelt szinten ott kell a fáknak egy csomó tulajdonsága, még nálunk használt könyvben is, akkor van 6-8-10 állítás fákról, mindegyiket megtanulják, hogy akkor maximális, körmentes, minimális összefüggő, stb. De hogy én úgy érzem, hogy nem nagyon látják, hogy ez hova fut ki ez az egész. Tehát, hogy alkalmazásokat, erre is akár szedhetnénk össze ötleteket, hogy ki mit tapasztalt. Én például a szabályos testeket a szakkörön meg szoktam csinálni, hogy miért csak az az öt szabályos test van, szabályos konvex poliéder, illetve színezésekről, dualitásról. Szerintem a gyerekek, diákok vevők rá is. Vagy akár ha elmondjuk, hogy egy Google Maps az valamilyen legrövidebb út algoritmust használ, vagy hogy az egyetemen a hallgatókat valamilyen párosítós algoritmus szerint osztják be, hogy ki melyik szakra kerüljön. Tehát, hogy lássák, hogy ennek van kifutása, és nem csak így önmagunkban definiálunk fákat. Családfa, meg néhány példa nyilván elhangzik még rá. És nyilván ez az informatikához is kötődik, mert itt elég sok gráf algoritmus előjön, ami megint kérdés, hogy matematika órán algoritmusokra van-e idő, van-e lehetőség. Nyilván egy osztályból egy-két olyan gyerek van legfeljebb, aki programozás iránt fogékonyabb, akkor az már az informatika része is lehetne. De én is például informatikában tanultam először gráfokat úgy igazán még középiskolában, amikor ott konkrétan programoztunk gráfalgoritmusokat. Tehát, hogy ez egy jó kapcsolódási pont lehet informatika szakon, illetve informatika versenyek felé. Hát egyelőre én annyit gondoltam, és akkor ebben a három témában, akinek amilyen meglátása, tapasztalata van, azt kérem, hogy osszuk itt meg egymással. De megkértem Szönyi Tamás, hogy mint az első évesek gyakori előadója, tapasztalatait mondja el, hogy mit lát a középiskola felé, vagy hát ő hozzá lehet fordulni, hogy a középiskolai tanárok akarják mondani, hogy mit szeretne az egyetem, vagy mit szeretnének ők az egyetemtől. Ezt nem tudom, ezekhez a kérdésekhez én az elsőhöz, ahhoz biztos, hogy hozzá tudok szólni. Tehát ezek valódi problémák, tehát hogy nem elég dinamikusan gyengébb hallgatóknak. Nem tudnak mibe belekapaszkodni, nézik a feladatot, van néhány képlet, és akkor aztán hiperlehetnek. Ez egy kombináció. Ja, nem, permutáció. Úgyhogy én speciál szoktam kerülni azt, hogy ezeket a varázsidéket, ezeket olyan nagyon sűrűn használjam, és sorbarendezési és kiválasztási feladatokról próbálok beszélni, mert akkor legalább értik, hogy miről van szó. Mert a sok cióból abban legfeljebb a vakációt értik. Igen, én azt gondolom, hogy ezek mindig igazak, tehát tényleg kihívás az. Nagyon jól lehet rossz okoskodásokat szemléltetni, kombinatorikus feladatokat. Nagyon tanulságos az, hogy mik azok a tipikus hibák, amivel bizonyos eseteket többször számolunk meg, és akkor elő lehet venni azokat az ötleteket, ami a Gergő előadásában is előjött, ez az összes mínusz rossz ötletek, amivel bizonyos ilyen többször számoltunk meg jellegű hibák, azok küszöbölhetők. Én azt szoktam tapasztalni, hogy nagyon sok esetben a problémáknak részben az az oka, hogy vagy keveset tanított a diákok, vagy keves kombinatorikát tanultak, hogy valószínűleg a legtöbb esetben azért, mert a tanár maga nem olyan nagyon biztos a dolgában. A másodfokú egyenlet megoldó képletét azt vagy tudjuk, vagy nem. De itt tényleg olyan bizonytalan való. És ezért én azt látom, hogy nagyon sok az olyan gyerek, akik bizonyos feladatokra mechanikus képletet próbálnak meg ráhúzni, és ezáltal nem olyan sikeresek. És gráfokról én azt tapasztalom, hogy tényleg a legjobbakat kivéve, akiket én általában sajnos nem szoktam látni, ők
többféle változatba tanítjuk ugyanazt a tárgyat. És például Resti András szokta tanítani a haladó változatot, amikor én tanítom, akkor a normálra szoktam tanítani. Azelőtt lánykori nyilván ez volt a középszint, amit meg én szoktam, az az alap szint. Tehát ez mutatja, hogy az nem annyira haladó. Tehát én azt szoktam látni, hogy az ilyen átlagos, értelmes, de nem speciális helyekről jövő diákoknak viszonylag kevés ismerete van gráfokról. Tehát tényleg ezen a fokszám összegegyenlő az élek számának a duplája szinte nem nagyon megtudja. És azt gondolom, hogy az egy nehézség tényleg, hogy kvázi leszoktatni a diákokat arról, hogy most azt ítéljük meg, hogy ez most permutáció, ha igen, akkor ismétlésese vagy nem, és ilyen módon álljanak hozzá a feladatokhoz. Tehát amennyire tudjuk, igyekszünk a összeszámlálási ötleteket és az ilyen feladattípus felismerés egyszerre tanítani. Jó, én sokat beszéltem, megtettem a munkát. Veszem meg ott két konkrétan, hogy ehhez kapcsolom itt az én fejemben. Egyrészt én Recski Andrástól tanultam, még kicsit vissza a fogalmakhoz, hogy rajzott nekünk egy ilyen 2x2-es táblázatot, amiben majd az elemzések kerülnek, hogy a két dologra kell figyelni, hogy a sorrend számít vagy nem számít, és hogy néhányat választunk ki, vagy az összeset. És akkor nyilván ezt csak a jobbaktól szoktam kérni, na akkor most melyik fog végigdönni, melyik hol van. Ugye néhányat kiválasztunk, és számít a sorrend, akkor az a variáció, összeset a permutáció, néhányat és nem számít a sorrend, akkor a kombináció. És akkor mi van itt? Ez akkor részben nem éri, hogy értik-e, részben talán a két szempont az. Azt átmondhatod, hogy hogy álljon neki egy feladathoz, hogy azt nézzenek, hogy mennyit választunk ki, meg hogy számítás során, mert hogy ugye ez mindig egy lenne. Ha mindent kiválasztom és nem érdekes a során, akkor azért nincs neve. Másikat meg szerintem a Tamás egyik helyzetében láttam, hogy négy alapművelet a kombinatorikában. Jó, nem megszám, hogy... Ez lehet, igen. Az is, mint módszer. Ugye szorzást azt használjuk sokat. Azzal összeadással könnyű keverni, nekem azt szokták mostanában keverni. Hozzáadjuk, hogy megszorozzuk. Azt szoktam mondani, hogy akkor most az egyeset, amit több részből rakunk össze, vagy ez is egyeset, meg az is egyeset. Kivonás az összes mínusz rossz. Az osztás pedig, amikor többször számolt R2 és társaim. Talán, ha már mindenki valami tapasztalatot adunk, akkor tényleg a három elemzés helyett például az a négy módszer. Hát, ha kapaszkodunk benne. Tamás, én korábban gondolom, hogy itt Palonhalmán tanítok a Bencés Gibiben matekot. És a gráfokra jutott eszembe, hogy nekem ami nagyon megnyitotta a fiúkat, az három terület, az egyik a bajnokságok. Tehát az összes igen, foci és egyéb bajnokságot azért ott lehetett szemléltetni gráfokkal. Tehát az nagyon látványos volt nekik. A másik, ami nagyon érthetővé tette azt a szempontot, hogy mit nevezünk élnek és mit csúcsnak, az teljesen izgalmasan változhat, az a dominójáték. Tehát, hogy ott egészen másként jelenik meg az él és a csúcs, mint az fordítva, mint ahogy az ember gondolná. És akkor az olyan nagyon érdekesen összejött nekik. Ugye a dominóba, amiket lerakunk, azok az élek, és nem pedig a csúcsok. Úgyhogy ez ilyen duális szempont, és nagyon érdekes volt nekik, és úgy azt láttam, hogy egy értelmeseknek is fölvillant a szeme, hogy itt akkor mi mindenből csinálhatunk gráfot. A harmadik pedig, amit rendkívül hálásak, az a valószínűség számítási gráfok és a valószínűségi döntési gráfok.
Tehát tele van az érettségi, emelt érettségi valószínűségi és feltételes valószínűségi feladatokkal, és hogy ezek a gráfon annyira egyszerűek lesznek, és annyira átláthatók nekik, igazából talán ez már az programozás felé mutat, hogy ezek a döntési sorozatok hogy jönnek súlyozva, és borzasztó egyszer, tehát örömömre az elmúlt érettségben tényleg alkalmazták ezt, hogy itt ez jött ki, itt ez jött ki, a képlet mindenféle bonyolultat írt a levezető, a megoldó kulcsba, de tényleg annyira egyszerűen kijött a gráfnak az eredménye, hogy az nagyon látványos volt nekik, hogy mire lehet használni. Csak ezeket akartam bedobni. Vacsőrdön vagyok. Alapvetően egy információval szeretném kezdeni, hogy mi az akadémiának egy pályázatán most egy évre elnyertünk egy támogatást arra, hogy a kombinatorika tanítással foglalkozunk. Fölmérjük, hogy mi történik Magyarországon, mit lehetne azért tenni, hogy jobb legyen. Varga Tamás hagyatékot ezen a területen megpróbáljuk földolgozni, és egy helyzetképet adni. Ezt azért mondom, mert nagyon megköszönném, ha a jelenlevők vagy akik kollégák közül, vagy bárki, akit ez a téma valamennyire is érdekel, vancho.odon@gmail.com elég egyszerű cím, a nevem és egy gmail-es cím, oda lehet írni. Tehát, hogyha valaki ebben részt kíván venni, hát vannak, akik albóvó részt vesznek, mert pályáztunk közösen, tehát vannak alsós tanítók, alsós óvónő is van köztünk, felső tagozatos gimnáziumi tanár, szakiskolai tanár, Emese Gyuri is benne a projektben, mellettem levő Csapadi Csaba is, Kosztolányi Jóska az egy társvezető mellettem, ő Szegeden van, Kaposvári Egyetem, szóval eléggé kiterjedt projekt. Mi most abban a fázisban vagyunk, hogy információt gyűjtünk. Most állítunk össze egy feladatsort, amit szeretnénk viszonylag nagy mintán kipróbálni. Most nincs arra idő, hogy az összes szempontot elmondjam, mi alapján próbáljuk összetenni. Alapvetően, amit fölírtál, nagyon tetszik ez a 9 pont, vagy 8 pont, nem tudom. Az első témában, ami nekünk egy fő kérdés, hogy a gyengéknek vagy a középnek, tehát nem az a célunk, hogy a legtehetségesebbek mit produkálnak kombinatorikával, arra van másik projekt, azt hiszem, inkább a tehetségesekkel foglalkoznak. Tehát minket most az érdekelne, hogy a középmezőny vagy az átlag tanuló mit kéne ebből tudnia, hogy lehetne neki jobban tanítani. Vagyis az a kettes pont, hogy nem elég mechanikus a gyengéknek. A tesztünk egy kicsit úgy is néz ki, ez a próba dolgozat, ami helyzetfelmérés lenne, hogy képletet alkalmaznak-e például, vagy valami gondolatmenetet. Rajzolnak, kísérleteznek, vagy egyből egy fölírnak egy formulát, jól vagy rosszul. Tehát például ezt szeretnénk mérni, hogy egyáltalán hogy állnak hozzá egy kombinatorika feladathoz. Az is hasznos lenne, ha valaki visszajelezne, hogy szívesen kipróbálna ezt a feladatsort, mert azoknak akkor elküldenénk, nagyobb lenne a minta. Több ezer gyerekkel szeretnénk egyébként megiratni. Okay. Most én hozzászólni nem akarok más, mert a kutatás fázisában vagyunk. Egyébként, ha valakinek bármilyen ötlete, vagy amit ő csinál az iskolában, és szerinte jó, az is nagyon érdekes lenne, mert be is tudunk vonni még tagokat. Tehát lehet, hogy valaki jelentkezik, és utólag beírjuk, hogy ő is tagja a projektnek, valami kevés pénzt nyilván fizetni is tudunk a munkáért, tehát érdemes meggondolni, hogy valaki részt vesz benne, utazási költséget tudunk fizetni, vidékről is lehet jönni, föl lehet jönni Budapestre, erre tudunk pénzt biztosítani. Úgyhogy ez egy lehetőség. Azért gondoltuk, hogy eljövünk, mert itt pont kombinatorikára és gráfokról van szó. Egyébként a gráfoknak egy alkalmazása épp a kombinatorika, hogy bizonyos eseteket valahogy szemléltetni, hogy lehet, hányféleképpen lehet. Ez egy egyszerű alkalmazás. Mi a gráfokkal egyébként nem foglalkozunk. Tehát akit kifejezetten a gráf elmélet érdekel, sajnos egyelőre ebbe a projektbe az nem fér bele. Mi kimondottan a kombinatorikus problémákra van. De abban lehet geometriai, kombinatorikus geometria is, bármilyen elágazás, tehát minden, ami kombinatorika szóval valahogy lefedhető. Köszönöm szépen! Talán az, hogy miért nehéz a gyerekeknek, és főleg a kevésbé könnyen gondolkozó gyerekeknek, azt talán azért van, hogyha meggondoljuk, hogy ha más jelenlő feladatról van szó, van egy szöveges példa, valahogy megoldotta jól vagy rosszul, ha végén kijött az eredmény, akkor visszaértesíti, vagy az egyenletben, vagy a szövegvizsgálatban, hogy rossz-e. És viszonylag, hát idézőjelben kevés
próbálkozás alapján rossz utak azok elkaragódnak. És itt, hogyha az van egy ilyen komolyabb feladatnál, hogy ezt most kiszámoltam, erre csak logikai ellenőrzési módja van, tehát nem olyan könnyű. Tehát annak a megmagyarázása is, hogy egy nehezebb komolyabb a példámmal az a gondolat nem jó, az bizony egy nehéz feladat, nem könnyű kimutatni. Tehát egy kicsit úgy tudnám hasonlítani a kombinatorikát, meg a valószínűségszámítást is, hogy ez kicsit a fizikának ugyanolyan módon nehéz tanítani, mint a fizikát nehéz tanítani, de bizonyos, akárki mondjuk akár, mert bizonyos sablonokat meg kell tanítani. Tehát gondolkozási sablonokat, mert nem mutatom azt, hogy ezt én most minden egyes pillanatban előre lépésre tudom vezetni, hanem igenis nekem rutin dolgok kellenek, tehát ugyanúgy, ahogy a lejtőn mozgó test mozgásához, meg nem tudom miket, és vannak rutinok, de most ahhoz viszont elegendő sok feladatot kell látni a gyereknek, hogy egy ilyen típusú problémánál ilyen módon kezdek hozzá. És ezért nagyon fontos az, hogy azok a bizonyos szavak mikor kerülnek ki, vagy akár egy ilyen sablon mikor kerül ki, mert ha túl korán kikerül, akkor nyilvánvalóan az után matad. Hogy most melyiket kellene ráhúzni, ha meg rutinosan, akkor pedig állandóan még kell járni olyan utakat, amiket talán nem kellene. Tehát talán ez az, ami nehéz lenne, és hát ez, amit a tanárok is gyakorlat teszi, hogy most mikor, mennyi feladatot egy adott ötletre, mikor mit vállalkoztak az ötletben, tehát ez, a tanárok is ezért nehéz szerintem. Viszont egyfajta fogódzónak érzem, hogy elvileg az mindig ott van, hogy tegyünk fel az összes esetet, csak ugye az időnk az véges, meg a fizetőnk. Hát, hogy valaki elolvas egy kombinatorika feladatot, és üresen beadja, ahhoz képest mondhatjuk neki, hogy akkor legalább írtam volna fel egy esetet. Hát, hogy ilyen értelemben az egyfajta ellenőrzés lehetne, csak nyilván a 720 esetet nem tudom egyesével felsorolni. De nekem pont most volt egy emelt szintű feladat kapcsán, hogy az valószínűség számítás volt, de egész máshogy oldottuk meg a diák meg én. Valahogy neki háromszor annyi, vagy harmad annyi jött ki. És akkor az lett a vége, hogy én otthon felírtam egyesével. Nem volt sok, csak hogy nem láttam átkapásból, hogy valahogy ha hatszor annyi lett volna, mint az enyém, akkor értettem volna, de csak háromszor annyi lett, és végül írtam. Kézzel, és akkor utána tudtam neki mondani, hogy igen, abból rájöttem. Lehet kapcsolni az informatikához, hogy így programozni rá volna még egyszer. Az is nagyon jó, hogy ahogy a Magdi, valaki más is elmond egy saját egyéni fogást, amit ő sikerrel alkalmazott, vagy hogy lehet fölkelteni a dolgot. Tehát most mindannyiunk épülésére ugyanúgy jó lehet szerintem, úgyhogy ilyen ezt is örömmel várunk. A nehézséget egyik oka szerintem az, hogy a tipikusan használt van ez a sárga csíkos példatár. Nekem még van mindegy. Abban nagyon sok feladat van, ugyanakkor én azt láttam, hogy a kombinatorika résznél pont az olyan jellegű, van benne csomó eredmény. De az az eredmény, hogy 84. Nem az az eredmény, hogy 100-16, mert az akkor adna egy kis segítséget a diáknak is. Tehát én azt mindenképp problémának látom, hogy abból a feladatgyűjteményből hiába látom a megoldást, hogyha egy analízis példatárban látom, hogy mit deriváltam. Látom az eredményt, és én a szorzatot nem tudom én tényezőként deriváltam és összeszoroztam az eredményt, akkor látom, hogy ja, persze, hát az nem úgy kell. De ha azt látom, hogy nekem kijött 72, ott meg 84 van, akkor ebből nem tanultam meg semmit. De ha azt látnám, hogy 100-16, akkor rekonstruálni tudnám, hogy és a megoldásban vélhetőleg milyen ötletet használtam. Nem tudom, tehát nem. Több útmutatás vagy fogódzó segítés kell meg, hogy igen, meg minden mechanikusan. Igen. Még a sárga csíkosban, itt a tárgyát szoktak érkezni, jó vagy nem jó, hogy ugye van ez egy permutáció, variáció, és nyilván az egyiknek jó, hogy akkor muszat lát egy másodlán gyereket, és végig gyakorolja. Nagyon jó, hogy meg a szájában, hogy ez a szívhatóan, hogy meg is. Ez talán túl nagy.
3 évig középiskolás tanítottam, amíg az úgy többek között sárga példatárból, és amikor mi nagyjából 10 éve elkezdett az a szép úgy, hogy a kombinatorikának, valószínűségszámításnak, gondolkodási módszerekben kezdjünk előbb helyet adni, akkor úgy láttam, hogy az nagyon fontos, hogy amikor még ez nem annyira tananyag, de 9 éve rögtön a legelső témában, amikor megismerem a gyerekeket, akkor elkezdek ilyen feladatokkal foglalkozni, mert ha többször visszatérek rá, akkor nagyobb esély. De nem csak a többszöri visszatérés, ami általában a matematika módszertanban fontos szerintem, hanem az, hogy 9-ben még mindig jobban próbálkozni lehet, kevésbé ragaszkodik a rutinokhoz, akkor kerül hozzá, akarjuk kölcsönösen megismerni egymást, és hogy mi hogyan fogunk együtt dolgozni, tehát ez is segített. Az elmúlt 8 évben általános iskolában tanítottam, és főleg informatikát, és nagyon sok tehetséges gyerekkel kerültem össze, és az informatika a tehetségesekkel programozásból dolgozom, ott is sok feladatnál kell sokféle módszerrel dolgozni, és én azt látom, hogy 5. korban legalább annyira vagy én személy szerint könnyebben tudom őket rávenni módszerekre, kipróbálásokra, rajzolásokra, és az életkornak megfelelően kifejezetten kerülöm ezeket a dolgokat. Egyébként is a gyerekeim tehetséggondozása kapcsán más kollégáknak azon meglátásával én azonosulok, hogy minél később, tehát sok-sok feladat, sok-sok próbálkozás, sok-sok módszer, és csak 2-3-4 év múlva, amire 9-esek lesznek, akkor kezdjünk kombinációról, variációról, stb. Beszélni. Én nagyon örültem ennek a kezdeményezésnek, különösen annak, hogy akár még óvodás korban is legyenek erről erre rálátás, és netántán a szorgalmazás irányában, mert amikor hát középiskolában tanítottam, és a gyerekeimnél 3-4-esek voltak, akkor azt láttam, hogy nyugodtan meg tudnak oldani egy csomó olyan feladatot, ami majd a 8. felvételénél van. Tehát, hogy ez valóban testközelből tapasztaltam, hogy sokkal kevésbé életkorhoz kötött, vagy matematikai előélethez kötött ez a téma, és hogy ha rá tudtam arra szorítani saját gyereket, vagy tanítványt, hogy megszokja azt, hogy egyrészt próbálkozunk, másrészt, ha túl nagy az esetszám, akkor vegyünk kisebbre, és azt rajzoljuk le, és próbáljuk ki, és egyáltalán kezdjünk felépíteni, kipróbálni módszereket, akkor az sokkal-sokkal eredményesebb volt számomra, mint amikor legelőször emelt érettségire kezdtünk tanítani, és akkor 11-ben ott állt a gyerek, és már csak a mangókkal lehetett vele mit kezdeni, tehát mindenképpen nagyon-nagyon örülök ennek a vonalnak, hogy kisebb életkorban is legyen helye, ha nem is feltétlenül ki. Mondva, most nem tudom, mivel nem tanítok az elmúlt 8-12 évben matematikát, hogy hogy állnak a mozaik könyvek úgy általában az elfogadottságban, de nekem abban a tankönyvcsaládban nagyon tetszett ez a bizonyos gondolkodási módszeres témakör, és az, hogy abban sokféle dologgal fokozatosan újra és újra találkozott még egyéb ide társ módszereknek lesorolható a kedvekkel is. Csak a megszújtás miatt, mert egy kiegészítés, aztán egy tartalmi dolog is, ha már itt vagyok. A kiegészítés ebben a pályázatban, hogy 6., 7. és 10-11. És gyerekekkel akarjuk megírni elsősorban, tehát olyan jelentkezőket várunk, aki ilyen korosztályt tanít. Ott ez most óvodában nem lesz kipróbálva a kérdésében. Egyébként a projekt azzal is fog foglalkozni, de most a felmérés az ezt a korosztályt célozta meg az első körben. És ami érdekes lesz, az is egy nagyon kíváncsi vagyok önkre, hogy elképzelhető, hogy rosszabb lesz, ugyanazokat a feladatokat fogják csinálni a 6-osok is, meg a 10-esek is, és elképzelhető, hogy az eredmény bizonyos feladatnál rosszabb lesz később. Pont azért, mert arra gondolunk mi is, hogy valami mechanikus dolgot akar már csinálni 11-ben, nem jön ki, nem úgy van, tévedett, nem permutáció, nem ez, nem az, és ezért a másik meg felsorolta a kisebb gyerek, és megszámolta, és jósolta föl, és gondolat oké volt. Nagyon kíváncsiak, hogy mi is, hogy mi fog kisülni belőle.
Na, egyébként, ami a tartalmi dolog, az csak két megjegyzés, hogy elemi matematikából is kombinatorika és gráfokkal kell foglalkozni az egyetemen, úgyhogy sokat tanítunk ilyesmit. És általános tapasztalaton, ugye, hogy még tanárjelöltek vannak, nem igazi tanárok, hogy nagyon sokat segít, és ez egy olyan szempont, amit itt nagyon ajánlok mindenkinek figyelmébe, hogy rossz megoldásoknál egyrészt egy kicsit csökkenti a gyerek frusztrációját, hogy ő megint hülyeséget csinál, keresni olyan feladatot, aminek az a megoldás, amit ő csinál. Akkor egyrészt megérti, hogy mi volt a hiba, tehát hogy most fogalmaz, azt mondom neked, hogy jó, amit csináltál, csak nem erre a feladatra. Mondj egy feladatot, aminek ez a megoldása. És időnként, aki csinálta a rossz megoldást, meg tudja fogalmazni a feladatot, vagy egy másik osztálytársa, aki értette a dolgot és látja a hibát, ő fogalmaz egy feladatot. Te ezt oldottad meg, akkor könnyebb megérteni, hogy miért rossz. Mert ez tényleg egy nagyon súlyos probléma, hogy általában hirtelen én is nem egyszer totál bajba vagyok, én egy hallgató, mond egy megoldás, tudom, hogy nem ennyi az eredmény, de fogalmam sincs, hogy hogy tehát rafinált a gondolatmenet, elég cizellált, bonyolult, 3-4-5 elágazásban lesz, nem tudja az ember hirtelen, hogy hol van. Egyébként ez a többféle megközelítés az esetekre is jó, hogy érdemes bizonyos szövegbe változtatásokat tenni, hogy mitől lesz kombináció, permutáció, variáció, egyáltalán milyen ismétlés nélkül. Tehát, hogy ugyanazt a feladatról le lehet húzni 100 bőrt, egy kicsit variálom. Vagy itt veszek 3 gombócos kehelybe, vagy töltsérbe. A töltsérbe számítasson, mert nem egy előbb citromot nyalok, és már savanyú a szám, vagy a csokival kezdem, és utána nyalom a citromot. Kehelybe mindegy, mert onnan kanalazok először, ahonnan akarok fel. Kehelyben lehet, hogy ott se egészen, de ha elég nagy a kehely, akkor majdnem az. És akkor ugye ott is lehet variálni, hogy valaki nagyon szereti a csokit, és a 3 gombócból 2 csoki van, vagy mind a 3 csoki. Lehet, hogy mind különböző, megismeri az összes vagyatot. Lehet variálni a paramétereket, és akkor megértődik, hogy miben más az egyik a másikhoz képest. Tehát egyfajta gondolkodási lehetőség rá. Oké, köszönöm. Még azért teszem, hogy a rossz megoldáshoz, mint mondtam az elején, hogy minden szemléletes, minden csak egyszer, az is támpont lehet, amikor nehéz kibogozni, hogy most miért lett többet, kevesebb az eredmény. És akkor lehet azt mondani, hogy lefele jó, mert megtaláltál minden esetet. Pontosan olyan példákat is sorolnak föl, például van egy Metezisz nevű mellékelt,
ami arra való, nem volt régen példatár, hogy legyen gyakorlási lehetőség. És csodálatos, az átlásuk a felső tagozatában jövő tehetséges gyerekeknek, ez egy olyan nagy anyag, tehát ha kollégák mi magunk ebből meríthetnénk, akkor nagyon, hogy mondjam, bőséges lenne az a feladat anyag, amivel lehet, hogy meg tudnánk alakulni egy picikért. Most ami nagyon szerencsés dolog a matematikai múzeumból lép mellett, hogy mellette az ember mindig nyitottam ott tanít. Több kollega is van, aki valamilyen iskolában egyszer egyesített valakit, és ott együtt tudtunk tanítani. A Lapáca gimnáziumtól kezdve most éppen egy átiskolában tanítok 6. osztályt ödön. A teljes évfolyam az ennyi. Na most nagyon tehetséges gyerekek bukhannak föl a semmiből, versenyedményekre, országos eredmények és egyebekkel. Egy gond van, hogy amikor a kombinatorikára kéne egy kicsi hangsúlyt fektetni, akkor sajnos az a nagyon nagy baj, hogy a tananyagban, hát itt van most ez a kötelező tankönyv, amit ugye tanítunk, itt lényegében olyan érintőlegesen hagyják, hogyha ha elég ügyes vagy és kipréselsz magadnak helyet, akkor a gondolkodási módszerekre ott kis időt lehet számítani, de igazából nem nagyon. Egy rohanás az egész, tehát ez tapasztalatból mondom, nem csak úgy az egyetemi irányból lefelé tekintve, hogy iszonyatos kihívás az, hogy az ember érdembe adott szituációban mondjuk egy komolytörgé feladatot a gyerekekkel végig tudjon játszani. Tehát például az, hogy hányféleképpen tud a zöld gyerek bejönni az ajtón. És akkor tényleg oda kell menni, és akkor gyertek be az ajtón. És leesik a tantusz, és akkor logikai fával szépen le tudjuk rajzolni, hogy most bejött ő vagy ő vagy ő vagy ő, utána másra bejött ő vagy ő vagy ő, és más gráfrendet játszunk. És hát ugyanezt sajnos meg kell tenni, hogy amikor az oszlopokságra kerül a sor, akkor az oszlopát is le kell rajzolni, és valami nagyon minimális alapjait le lehet megtenni annak, hogy ráfejteti gondolkodásmód. Egyáltalán mit jelent az, hogy logikai feladatnál esetleg számát meg tudjuk számolni, vagy például most szenvedünk az, hogy szerkesztések. Tehát vélhetized az ember azzal, hogy hány megoldás van egy diszkuszióban, és egyáltalán esetek számát, hogy ez egy másik eset, milyen szempontból szerkesztettünk, most egy más eset, vagy nem. Ugye nyilván, hogy egy térképen oda esik a pont, vagy ide esik, az számít, de hogyha egyből vágol két háromszög, akkor megnézzük, ja, hogy tulajdonképpen ugyanaz a két egyvágó eset, és akkor csak egy megoldás van. És ezek azok az alapok, ami azt gondolom, hogy valahogy nagyon lelkiismeretesen rá kell szállni az időt, mondom azért, mert igazából nincs nevesítve, kicsitnél még az, hogy ezeket a számunkra később nagyon fontos dolgokat helyre rakjuk, és mert nem rakjuk helyre, az eltemben ott már totális csőd van. Tehát tényleg ez van képetek, mindenféle zavar, tehát ideges lesz, látszik a hallgató előtti a mentorban, amely egész is rosszul van, hogy ilyet kérdeztek ő tőle. És akkor tippelni kell, nagyon idegesítő az, hogy felsoroltam ilyen elbevaltakás mindenféle formulákat, hogy végén odaraktam, hogy 6-szor ide 23-ig van. És nagyon sokat azt kérdezték, az volt a legismerősebb. Ugyanilyenek vannak, úgyhogy ezért nem is előfordulok. Most érettségére készülő osztály nem egy ilyen, tehát inkább gyengébbek a gyerekek, úgyhogy a faktusok is gyengébbek, de tehát, amikor tanultuk a kombinatorikát, akkor valahogy ez a, hogy pénzt lehetne szerezni, ez nagyon izgatta őket, és akkor, amikor még csak ilyen permutáció volt, meg variáció volt, valahogy eszükbe jutott, hogy a lottó, hogy akkor hogyan lehetne, meg hogy hányféle. Tehát akkor még nem is kellett volna, meg szóval nem arról volt szó, és akkor egy pici lelkesedést akkor úgy bele lehet tenni, és ott szépen mindent meg lehetett beszélni, úgyhogy azt is megbeszéltük, hogy ha ennyibe kerül egy szellem, tudom én mennyit kéne fizetni, és hogy érdemesen lenni, meg hogy valahogy olyan lehetett csinálni, hogy csuda, szóval a gyerekek is egy picit múlik, mert az ember eléggé lelkesed. Akkor a másik, hogy az megint csak egy ötlet, azt nem tudom, azt szerintem nem láttam, de amikor a kombináció következne, és akkor előtte ugye mindenféle tanulunk, lehet, hogy előző évben, vagy két évvel előtte, akkor szoktam, de lehet, hogy abban az évben föl szoktam írni ilyen számokat. Tehát akkor az ödömet kimondott, hogy amilyen eredmény lehet. De ilyen többfélét. És ugye
az a célom, hogy meg a kommunikációt előhozom, de rájöjjenek, hogy ez nem egy ilyen nehéz dolog, hanem ez ugyanolyan, mint eddig volt. Azok sem voltak nehezek. És akkor, mit tudom én, 20-on attól függ, hány impuls az osztály, vagy a végfolyam, és ilyen szám, meg könyvekkel gondolok ki, aztán amit mondanak hozzá feladatot, meg 6-3-on is van, meg 3-a, mit tudom én, hanyadikon, akár 14, akár másképp tegyünk. És akkor mindenképpen szeretel olyan, hogy tulajdonképpen egy kombinációs feladat kétféle meggondolása. Tehát, hogy ugye ilyen ismétléses permutációs, meg variációs, ugyanaz. És akkor ugyanaz a... És akkor nekik az a feladatuk, hogy mindenkihez mondjanak feladatot, és akkor így szépen meg tudjuk beszélni, és így is szoktam a kombinációt bevezetni. Még a buszkérdés érdekes szakad. Meg kell tippelni, hogy hányféle buszjegy ment, 9 alatt a 3, és szerintem a többség meglepődik, hogy csak két jegy nyilván. Mindig el szoktam mesélni. Egyszer láttam tényleg a buszon valakit, aki szótárba adta jegyeket, bűnösleg, de lehet, hogy ott volt nála az összes. Kedves kollégákat, egy intézményes kérdés, hogy hozzászólás, akkor átalakulunk, ami jó, hagy kötetlen beszélgetésé, úgyhogy a maradék fogácsákat és indivalókat a különbözőt elfogyasztani, és akkor mindenkinek köszönjük.